Mike vagyok, én leszek az oktatója. Köszöntem országunkban. Nekem nevem Borat. Oké, ez nem vagyok hozzászokva, de se baj. Na, egy kicsit azért tud vezetni, ugye? Igen? Jó. Tegye be D-be. Hova? Sebességbe. Na, álljunk meg egy percre. Vezetett már kocsit valaha? Igen, maxi sokszor. Oké, jól van, kanyarodjunk. Várjunk, nehogy előssünk valaki. 2 kézzel kormányozzon. Mi? 2 kézzel. Akkor olyan, mintha fogom Gypsy búráját, aki cumizza a Nem érdekel, hogy milyen. A kormányt 2 kézzel fogjuk, oké? Oké. Oké. Vigyázzon, gyerekek. Oké, no probléma. El ne üsse a gyerekeket. Nézd, ott egy nőlény-sofőr! Követhetjük? Csináljunk vele Nem. kis szexi time. Nem. Kapjuk el! Nem. Miért nem? Azért, mert a nőnek joga van eldönteni, hogy kivel bújik ágyba. Mi? Na, erre van nyomgombot. Vicceskedsz? Bele kell egyeznie. Na, mit szól? Ez jó, mi? Nekem nem jó. Hát pedig így van. Kormányozzon. Úgy. Kérsz vodka? Vezetés közben nem ihat vodkát, Miért? mert tiltja a törvény. Mi? Ki ez kocsi, aki követ minket? Nem akarom, hogy kövess. Nem tudom. Lerázzuk. Nem rázunk le senkit. Hé, ne tartsd a szemed! Bekapom a csöcsöt! Na, itt most szépen jobbra fordulunk. Ne nézzél már, kinyalom a segged! Hé, ezt ne csinálja. kurva anyám! Hé, ezt mellőzze. Nem, ő kezdte, nézed Mondtam, vulgárisan! hogy ezt mellőzze. Ezért börtönbe csuknak. Engem Miért is magával börtönbe? együtt. Ő mondta szemével, la hátulról! Hagyja annyiban. Tetszel nekem? Én is neked? Igen, persze. A barátom vagy? Kedves fiatalember, vagy a barátod vagyok. Leszel dugókomám? Nem, azt azért mégsem, nem. Miért nem? Talán nem De tetszel? tetszel, sőt, tudod mit? Leszek a dugókomád, leszek. Nagy siker! Most ideje automobilt vásárolni. Akarok automobil, amiben jól ül kopaszra borotvált punci. Az a Corvette. Vagy a Hummer. Biztosan talál kedvére valót. Egy ember tegnap mondta nekem, csak olyan kocsit vegyek, amiben van punci mágnes. Olyat, ami mágnesként vonza a nőket. Igen, de hol tartod mágnest? Itt lent? Nem, nincs mágnes. A barátja a kocsira gondolt. A nők imádják a Hummert. Ebben van punci mágnes? Nincs. A kocsi maga a mágnes. Ha én fizet neked sok dollárt, kérem, beszerelsz nekem punci mágnest? Igen, de itt nálunk nincs ilyen, hogy kocsi mágnes. Ha ezzel kocsival belehajtok sok gypsybe, a kocsinak lesz valami baja? Az attól függ, milyen erővel üti el őket. Nehéz Erősen. megmondani. Erősen? Hát, ha valaki felkenődik a szélvédőre, attól lehet, hogy bereped. Mennyi maxi gyorsulás, amitől biztos kihal? Hát, nézze, én azt mondom, ezzel a kocsival már 35-40 mérföld is halálos. Király mód! Oké. Amikor megvettem feleség, a startnál volt jó szakács, vazsina jól működ, és jól fogta eket. De 3 év után, amikor lett 15 éves, kezdett gyengébb lenni, és hangja brummogó medve, borát, és szőrbe nőtte mellét, és a vazsina lóg, mint elefántfüle. Jézusom. Honnan tudom, hogy ez nem fog megtörténni kocsival? A Chevrolet garanciát vállal rá. Nagyon jóféle. Megveszem ezt a Hummert. Mennyi dollár? 52 000. Én keresek kocsit, ami van 600 és 650 dollár között. Sajnos ilyen árkategóriában nem tartunk kocsit. Viszont van egy fagylaltos kocsink $700, jó sok mérfölddel garancia nélkül. Oké. Jöjjön.